Kicsiket is először. Az nem csak a fáradott. Jobban ide, hogy Nem jó fogja a szájába. Hát hogy Így fogja, de Nincs foga. ne oldalt előrű. Anton. Hajó, jobban. fogadd, jó, fogd oda. Erősebbet üssé. Hogy hívják? Sanyi, erősen. Nincsen foga. Erősen. Nem tudom. Igen. Gyenge izé. Nem tudom, nincs fogam. Ott Ebben már- már mit fogják vissza? Nem baj. Hol? Nem fogad. Nincs foga neki, Lenci bátyám. Nem jó. Ha nincsen fogad. Nagyobbat. Nem már ő. Már erőszetű. Nem ő volt. Nem ő volt. Itt az egyik átverő, és ott a másik.